Pilhoffer Elemér a Korvin Mátyás általános iskola első osztályos tanulója vehette át idén a kiemelt aranydíjat a versmondó találkozón előadott tigrises verséért. Elmondása szerint nagyon izgult a versenyen, de kedvenc verse nem okozott gondot. Todd Krisztina a Tigris című versét szavalta el, felkészítő tanára Tarnóci Krisztina volt. Todd Krisztina a tigris. Szekrény mögött van egy rés, vigyázz, oda be ne néz. Szekrény mögött bent van a résben, hogy bújt oda, én sem értem. A szekrény és a fal között valami beköltözött, néha fújtat, néha mormog, néha azt hiszed, hogy nincs is, de ha a lámpát leoltod, látni, oda bújt a tigris. Ott a tigris, benn a résben, hogy bújt oda, én sem értem. Hozok neki néha enni, kérsz egy cukrot, itt van egy szem, de több nincsen mára ennyi, többet el ne lopd a kekszem. Eldugta a papucsomat, meg az oknit is vagy tízszer. Morzsát is hagyott egy csomót, minden telefröcskölt vízzel. Elég malac ez a tigris, de hogy szóljak rá, ha nincs is. Oda bújt be szégyenében, ott lakik most, benne a résben. Ha sötét van, ott a bajsza, mozog a falon a rajza, de ha felgyújtom a lámpát, megérzem a tigris szagot, belefeküdt az ágyamba, ott is tigris nyomot hagyott. Jól tenné, ha békén hagyna, a mackók is megijedtek, ha megint jön, majd kap egyet. Nyugi tigris, házi tigris, maradj ott bent, látlak így is. A második osztályosok közül Szűr Sarolta a Petőfi Sándor Katolikus Általános Iskola tanulója vihette haza a kiemelt aranydíjat az idei versmondó találkozón. Jankovics Ferenc Szalma Papus című versével készült a megmérettetésre. Mint mondta, nagy kedvence a vers, amelyet anyukája segítségével választott ki és tanult meg a versenyre. Jankovics Ferenc, Szalma Papus. Ki minek örvend jobban? Krisztina, még a Szalma Papusnak örvend ám igazán? Mert az villog a lábán. Repked benne a kis angyal, könnyebb, mint az aranyszárny. Repked a kisláb, csiscsosz, majd ide, majd oda surran. Csókot visz anyukának, hajnali édest, cip-cup, s apukának jó reggelt, nagy pacsit, égi mosolygást. Hoz cigit is örömest, ad tüzet és hamutartót. Hozta a postát, csiscsosz, s dal dudorálsz a szentem, költi, mint a poéta. Nézd, apa, rajtam a Szalma Papucs, olyan édes, kedves, drága papucs, és úgy szeretem, mert Szalma Papucs, mert szalmából van ez a papucs, abból csinálták. Van neki orra, és van szeme szája. Ez az én papucsom, ez a Szalma Papucs, ez az édes, kedves, drága. Leveti, szívéhez szorítja, földobja, csókolja, imádja, öltözteti babaruhába, aztán lefekteti az ágyba, mert drága papucs, mert szalma papucs, mert szalmából van ez a papucs. Becsengetnek, lábára kapja, hip-hop, villog a Szalma Papucsban a lába.